Ha nyár, tűz, szenvedély, akkor piknik. A Magyar Siacu Egyesület téged is szeretettel vár, Szenvedélyem a Siacu címmel megrendezésre kerülő közép- és kelet-európai találkozóra. Beszélgethetsz a Magyar Siacu szakmai képviselőivel, részt vehetsz 4 nagyszerű külföldi mester workshopján, énekelhetsz és táncolhatsz, medencézhetsz, pihenhetsz. Három nagyszerű nap vár rád. Dátum 2024. augusztus 12, 13, 14. A helyszín Uzsa Kerekerdő Szabadidőközpont. A pontos programért és a részletekért kattints a linkre, keresd fel honlapunkat.